Sziasztok, én Dubó Szél vagyok, és ez itt a Nailtech Life. Na, mielőtt hozzáfognék egyébként a Nailtech Life témájához, van egy nagyon-nagyon fontos dolog, amit én sem tudtam, hogy ezt így kell csinálni. Tehát tulajdonképpen YouTube-on, ha nem akarsz lemaradni az új Nailtech Life-okról, akkor nem elég feliratkozni, hanem van egy ilyen kis pici csengő, amit aktiválni kell, mert csak így fogsz kapni róla értesítést, úgyhogy ezt még tegyétek meg nekem, létszik. Köszi, de akkor most jöjjön a téma. Mire figyeljek oda, hogyha szalomban szeretnék elkezdeni most már dolgozni? Figyelj, nem akarok elkeseríteni, de lesz egy ellensző, meg egy ilyensző táborod. Mind a kettőre oda kell figyelni, tehát nem kell haragudni azokra, akik mondjuk egy picit az ellen vannak, hogy te vállalkozz, mert amit észrevettem, ezek általában azok az emberek, akik ők is szerettek volna valamit az életükben megcsinálni, de valamiért féltek, és ezt a félelmet rád vetítik, hogy hátra el tudnak tántorítani. Egy nagyon picit, ez most olyan hülyén hangzik, de egy nagyon picit az az érzésem, hogy mintha úgymond féltékenyek lennének majd a te jövőbeli sikereidre, mert te vállaltad azt, hogy baromi nehéz lesz az elején, és te ezt akkor is meg akarod csinálni, mert én például úgy voltam vele, hogy figyelj, ha nem próbálom meg, soha nem fogom megtudni, érted? És eddig azt vettem észre, és ezért vagyok úgy vele, hogy én már nem várok senkire, engem már nem érdekel, ha valamit tudok és érzem magamban, hogy ezt akarom csinálni, akkor elkezdem. Mint például most itt ülök a videópodcastba. Nagyon-nagyon régóta terveztem. Mindegy, nem is ez a lényeg, csak amit ezzel akartam mondani, hogy tulajdonképpen ők nem rossz indulatból csinálják ezt, csak egész egyszerűen rádvetítenek valamit, illetve ne az érzelemre koncentrálj, amit ők ezáltal benned kiváltanak, hanem inkább lehet, hogy volt benne egy-két intű jel, amire valóban tényleg figyelj oda, de mint ahogy említettem, hogy ők ezt nem rossz indulva csinálják, volt nekem is egy barátnőm, amikor még csak beszéltem arról, hogy fú, így és így szeretném az üzletemet, ez is az a tervem. Ő is mondta nekem, hogy Szilvi, neked az a szerencsét, hogy ilyen nagyon-nagyon nagy akaratod van, és tudom, hogy meg fogod csinálni, de te még mindig nem tudod, hogy mit vállaltál. És az az igazság, hogy nem is tudsz erre felkészülni. Már csak azért sem, mert ez egy annyira új dolog, illetve, hogy biztosan fognak történni veled jó és rossz dolgok, és amikor rossz dolgok történnek, én úgy gondolom, hogy mindenkinek a saját hibáit, azt úgymond így el kell fogadnia. Tehát birtokolnia kell a hibáját, ez most olyan nagyon-nagyon hülyén hangzik, mert abból fogsz tudni tanulni. Mit jelent ez? Csak mondok nektek egy példát, ami velem történt meg. Én soha többet nem vállalok vendéget nyitvatartás előtt vagy után, mert volt egy csaj, akivel így kivételeztem, és az az igazság, amikor egyszer azt mondod, hogy jó, eddig is nem tovább, már nem tudom ezt vállalni, akkor azok az emberek így változnak meg, mint hogyha nem is adtál volna neki semmilyen kivételezést vagy ilyenek, és ők lesznek a leggonoszabbak. A kis csaj elkezdett engem egyébként Facebookon lehúzta az értékelésemet, sőt, még csinált egy fake Facebook oldalt, és tovább szidott engem azon. És nem tudtam vele mit kezdeni, mai napig ott van egyébként a Facebook oldalamon, teljesen mindegy, de az az igazság, hogy ez például az én hibám volt. Mert én engedtem, hiába figyelmeztettek engem mondjuk olyan körmösök, akik már régóta dolgoznak, vagy igazából nem is muszáj körmösnek lenniük, szépségiparban dolgozók, akik mondták nekem, hogy Szilvi, egy valamire figyelj oda, ne vállalj így vendéget se nyitvatartás előtt, se után. Akkor, amikor dolgozol, akkor kell jönni. És mivel én ezt megszegtem, én utána ezt meg is szívtam. De tanultam belőle, hogy én ezt többet ilyet nem csinálok. Na most akkor térjünk rá azokra, akik meg mondjuk éjjeneznek. És én most szeretném kiemelni, és megköszönni azoknak a férfiaknak, akiket már láttam is, hogy mennyire támogatják a barátnőjüket, a feleségüket, a párjukat, nem tudom. Tehát, hogy volt olyan, hogy úgy jött a diákom, hogy hozta a fickóját, és annak csináltuk meg a műkörmét, mert egész egyszerűen nem talált modellt, de azt mondta a srác, hogy figyelj, nem érdekel, én azt szeretném, hogy ő megtanulja, és jól megtanulja, hogyha nem gond, hogy rajta kell gyakorolni, és mondtam neki, figyelj, nekem ez kész, engem nem érdekel. Akkor tudod, nagyon sokat láttam azt is, hogy jöttek férfiak, hogy ha már megvolt az üzlethelyiség, vagy ilyenek, akkor segítettek, kifestettek, rakták fel a polcot, és a többi. Természetesen ott van a család többi tagja, aki meg másképp segít. Mert az az igazság, amikor valaki mondjuk eldönti, hogy vállalkozó lesz, ez egy akkora változás lesz, nem csak az ő életébe, de másnak is az életébe, és arra kell koncentrálni, hogy ezek az emberek, akik mondjuk a te támogatói, ők nem csak anyagilag próbálnak meg támogatni, hanem érzelmileg is. És ez nagyon fontos, és ezért hálásnak kell lennie, ami még nagyon-nagyon fontos, ne siettessük. Tehát ők tudják,
hogy ez idő, és az elején nagyon-nagyon nehéz, ne ostorozz magad azzal, hogy te pedig sietteted. Mert azért nem fog sikerülni, hogyha tehát hogyha magadat nem tiszteled annyira, hogy kapkodsz, és így elrontasz dolgokat, akkor valóban nem fog sikerülni. Úgyhogy adj magadnak időt. Az első és legfontosabb tanácsom, amit adhatok, az az, hogy mielőtt belefognál ebbe az egészbe, egész egyszerűen muszáj felépíteni otthon is egy vendégkört. Egyébként szerintem ez nem gáz, már csak azért sem, mert mindenki így kezdi, jelzem, én is így kezdtem. Ezek az emberek fogják adni neked a vendégalapot, és hogy ez mit jelent, tulajdonképpen általuk fogod megtapasztalni azt, hogy milyen az, amikor tényleg már vendéggel dolgozol, de ők mégis egy picit elnézőbbek lesznek, mert te otthon dolgozol, tehát rajtuk gyakorolsz valahol, és így fogod tudni magadnak meghatározni azt, hogy milyen emberekkel szeretnék együtt dolgozni, mi fér még bele, mi az, amit én kérek tőlük, ők formálni fogják a stílusodat, és ezáltal fog neked majd kialakulni az, hogy tényleg mit szeretsz ebben a szakmában. A másik nagyon-nagyon fontos dolog, és azt is el szokták rontani, jelzem, én is rosszul csináltam, ezért most te jól figyelj, nem dolgozunk áron alul, ingyen meg aztán végképp nem. De most mit jelent ez? Az a baj, és ezért szoktak haragudni amúgy a körmösök, akik már régen szalomban dolgoznak, mert higítod ezáltal a szakmát. És nem azzal, hogy mondjuk te rosszul csinálod vagy sem, hanem egész egyszerűen nem hiszel magadban eléggé, hogy az emberek megfizetik azt az árat, és amikor meg viszont bekerülnél egy szalomba, akkor az Istennek se fogod tudni megemelni, és ezáltal nem fogod majd tudni kifizetni a te saját költségeidet, és ezáltal te is tökre szomorú leszel, tehát hogy azért ezt nem csináljuk. Én ezt szoktam mondani a diákoknak, akik nálam végzik az alapképzést, igazából, amíg ilyen gyakorlóidőd van, akkor is leülsz, kitalálod azt az árat, amivel te majd szeretnél dolgozni szalomban, és abból csak 20%-ot engedsz. Tehát megmondod azoknak az embereknek, akik hozzád jönnek, hogy oké, ez az ár, és addig, amíg gyakorlok, vagy addig, ameddig itthon dolgozok, addig 20% kedvezményt adok, de tudatosítod bennük, hogy az egy kedvezményezett ár, de nem az eredeti ára. Mert így, hogyha bekerülsz amúgy egy szalomba, akkor lesz morzsolódás, mindig van morzsolódás, ezzel nem tudsz mit csinálni, tehát teljesen mindegy, hogy valaki nemzetközi mesteroktató, olimpia bajnok és a többi, egész egyszerűen, hogyha a vendégnek valamiért kényelmetlen, nem fog utána menni, és ezért egy x% mindig el szoktunk veszíteni, hogyha székhelyet választunk, tehát hogyha az van, nem tudom én, hogy te most otthonról beköltözöl egy szalomba, igenis lesznek vendégek, akik lehet nem mennek utánad, de azok, akik utánad mennek, azok lesznek azok a nagyon-nagyon törzs vendégeid, akik tényleg már az elején is támogattak téged, és pont amiatt, mivel ők már akkor az eredeti árat fogják fizetni, a 20%-kal drágábbat, mint amit eddig fizettek, ezáltal nem lesz akkora nagy veszteséged, és nem fogod magad rosszul érezni. Mert azzal is el szokták rontani nagyon-nagyon sokan, hogy amiatt, hogy ők a saját rossz döntésük miatt nem keresnek elég pénzt, és mindig vissza kell forgatni alapanyagba, eszközökbe és a többi, egész egyszerűen beleörlődnek. És ezért így ugye azt mondják, hogy inkább abba hagyják a szakmát, mert nem sikeresek. Azért nem sikeresek, mert rossz döntést hoztak. Úgyhogy erre te is figyelj oda. De akkor nézzük tovább. Igazából két lehetőséged van, vagy elmész egy jól bejáratott szalomba, vagy elmész egy saját üzlethelyiségbe. Ez igazából rajtad áll, és pénztárca függő. De akkor nézzük először, hogy mi a jól bejáratott szalonnak a pozitívuma, illetve mi a negatívuma. Na most, hogyha jól bejáratott szalomba mész, akkor ott nem egyedül fogsz dolgozni, nem magányosan fogsz dolgozni, illetve csapatban dolgozol. Ami hátrány, hogy nem tudod a csapatot megválasztani. Tehát, hogyha te nem vagy megelégedve, akkor valószínűleg menned kell onnan, vagy lenyeled a békát, tehát ez már csak ilyen. Viszont ennek nem kell mindenképpen így lennie. Ami egyébként még pozitívuma, hogy relatív gyorsabban tudod majd a vendégkörödet bővíteni, mert hát oda több ember megy, illetve pont azért, mert te már ügyes voltál és felépítetted a saját vendégkörödet, van az emberekben egy birkaösztön. Ami azt jelenti, hogy ha látják, hogy nálad jövés-menés van, ő is oda be akar menni. Úgyhogy ha esetleg kijön a te vendéged, és meglátja, hogy hú, de szép körmet csinált, vagy neked a körmös, vagy mit tudom én, érted, így elkezdenek fecsegni, mert mi nők ilyenek vagyunk, mindegy, akkor igazából ez neked egy direkt reklám. És ezért ez tök jó. De amit én egyébként nem szeretek és tök elítélem, az a szalonon belüli bartalazás.
nem szeretem. Pont amiatt nem szeretem, mert előbb vagy utóbb egy ilyen hülye féltékenységet szül. Pont amiatt, mert egyszer azt fogja érezni az egyik, hogy ő többet adott, mint amennyit kapott a másiktól. Tehát én például annak vagyok a híve, hogy mindenki fizesse ki, amit ki kell fizetni, és akkor nincs itt rossz indulataság, illetve azt sem szeretem, amikor mondjuk valaki kezdő, és akkor a többieknek meg van mondva, hogy ajándőt, ajándőt, ajándőt. Ezt azért értsük meg, hogy ez miért nem annyira jó, és jöjjön már inkább a kollégádnak ez a saját szívéből, és ne legyen megmondva, mert én ezt párszor már tapasztaltam, az az igazság, hogy érthető okokból mondják azt, hogy ők ezt nem csinálják, mert a vendégek úgy szoktak viselkedni, hogyha valamelyik őtökkel nincs megelégedve, de a másikkal igen, akkor se fog jönni. És nem mondja meg, hogy mi volt a baja, hogy ezen hogy tudná javítani, hanem egész egyszerűen inkább eltűnik, mint a kámfor. És pont ezért valahol megkárosodik az a kolléga, aki neked segített, és így lesz egy ilyen rossz hangulat a szalomba. Egyébként szeretném kiemelni, hogy kollégák között én azt szoktam mondani, hogy légy szíves, vendégen ne veszekedjünk, mert tényleg, ha egy ment, jön a másik, tehát tényleg. Viszont az érthető, hogy mindenkinek a saját keresete lesz akkor is a legfontosabb, és hogyha ezáltal, mit tudom én, mint ahogy ez a bartalozás, meg mit tudom én, elveszett a vendég, vagy ilyenek, megkárosítjuk egymást, szerintem ez nem jó, tehát én szerintem az a tiszta, hogy mindenki fizessen ki mindent, és hogyha a vendég maga szeretne elmenni a kollégához, vagy tényleg azt mondod, hogy figyelj, nagyon jó, ezért őt ajánlom, és ő azt a szívéből mondja, akkor az rendben van. Nyilván az is tök jó, hogyha te szeretnél mondjuk egy saját szalont nyitni, ettől függetlenül, mivel hogy én is ezt választottam, muszáj, hogy figyelmeztesselek arra, hogy ez sokkal nehezebb. Tehát tudom, hogy amúgy is nagyon-nagyon nehéz, de hogyha amúgy saját szalomba mész, akkor már ott nem osztanak meg a költségek, nem osztanak meg a feladatok sem. Nagyon fontos, hogy reklámozz, és itt most nem csak a social médiára gondolok, hanem egy picit egyszerűbb dolgokra is kell gondolni. Értem itt a névjegykártyát, illetve a szórólapot, tehát menjen vissza egy picit ilyen old schoolba, hogy ott a környéked is tudja, hogy te oda költöztél. No de, ami egyébként meg szerintem tök szép, hogy tényleg a saját stílusodra tudod formálni. Ez is ki fog alakulni, én úgy gondolom, illetve az, hogy ott tényleg nem mond meg neked senki semmit. Tehát, hogy ott úgy van, hogy ha olyan, nincs az, hogy mit tudom én, ilyen bemész a munkatársad, nem szeret, vagy ilyenek, hanem ott tényleg az a te kis saját makro környezeted lesz, és oda csak azokat az embereket fogod beengedni, akiket te tényleg be is akarsz engedni. Úgyhogy például én ezért választottam inkább ezt az üzlethelyiséges dolgot. Visszatérve, igazából szerintem itt azok a nehézségek, hogy persze ezt mindent a saját zsebedből kell majd finanszíroznod, illetve te vagy a takarítónő, a recepciós, a műkörmös, a könyvelő, a nem tudom micsoda, tehát kb. Mindent neked kell csinálni. Én azt ajánlom, hogy legyen tényleg valami mentorod, aki tud neked segíteni ezzel. Én szerintem, hogyha nézed amúgy a Nailtech Life adásokat, azokból is tudsz tanulni, hogy mire kell odafigyelni, és a többi. Mindentől nem tudok megvédeni mindenkit, mert szükségetek van arra, hogy tapasztaljatok. Tehát, hogy mi tényleg a legrosszabb vendéget is sajnálom, akármennyit fog sírni emiatt, neked meg kell érezned, hogy milyen érzés az, hogyha tényleg annyira megbántanak téged, és a többi, mert így fogod később megvédeni magadat. Egyébként, ami még így visszatérve a saját üzletre nagyon-nagyon fontos, minden téged hárít, és pont emiatt ne legyél rest, mindent fotózni kell. Mert ha valamit nem tudtál, és később derül ki, attól függetlenül még téged fognak hibáztatni, érte? Viszont, hogyha van fotód, hogy figyelj, nem tudom még, csak mondok valamit, gázórát fotóztam, vízórát fotóztam, villanyórát fotóztam, itt volt egy lyuk, ott egy mit tudom micsoda, vagy az előtte is már ott volt, teszem azt, hogyha megy ez a vergődés, akkor neked van fotód róla, hogy azt nem te csináltad, vagy ez másképp volt. Tehát egyébként ne felejtsünk el fotókat csinálni. Talán ez még akkor is él, hogyha mondjuk egy ilyen bejáratott szalonba mész, ha bár ott nem gondolom, hogy minden külön lenne. Tehát a fodrászoknál tudom, hogy valószínűleg a vízóra lehet így külön, vagy nem tudom én, de ott az megint más. De, mint ahogy említettem, a saját szalonnál az van, hogy ott tényleg minden téged hárít, úgyhogy neked mindent bizonyítanod kell. Nem hajigálunk ki számlát, nem hajigálunk ki, még egy levelet sem, a legjelentéktelenebb levelet sem hajíts ki, hanem legyen meg annak a mappája.
mert így magadat be tudod védeni. Egyébként úgy vagyok vele, hogy hajrá, hajrá, bármelyiket választjátok, mind a kettő a te döntésed, vagy a ti döntésetek lesz, és biztos, hogy jól fogtok dönteni. De akkor nézzük meg, hogy hol legyen az a szalon. Mire figyelek oda, amikor azt kiválasztom. Ahhoz, hogy erre választ tudjak adni, először meg kell értenünk, hogy hogy viselkednek a vendégek, hogyan gondolkoznak. Ők nem tudják, hogy mit akarnak, de tudják, hogy mit nem akarnak. Lehet valaki nem akar gyalogolni, valaki nem akar tömegközlekedni, valaki nem akar autózni. Ennek pont ezért úgymond a te feladatod lesz, hogy ezeket így mondjuk lehetővé tedd. Mert aki nem akar gyalogolni, az vagy tömegközlekedni fog, vagy autóval menni. Ha tömegközlekedni fog, akkor több szempontból meg tudja közelíteni, mert hiába van az, hogy mondjuk ott teszi le a villamos tényleg az ajtód előtt, de ha az a villamos nem megy, akkor ott megint megszívta. Ha nem akar mondjuk gyalog menni, mert autóval jár, akkor neked meg viszont ott valamilyen parkolási lehetőséget mondanod kell, hogy akkor hova tud majd leparkolni, illetve az jobb egy picit, hogyha nem annyira sok parkolóautó van ott. Az, hogy fizetős vagy nem fizetős, igazából ez szerintem teljesen mindegy, mert azok, akik autóval járnak, ők ezekkel számolnak, tehát hogy ez nem annyira fontos, inkább csak az, hogy meg tudjon állni, illetve az, hogyha mondjuk elviteti magát egy taxival, vagy valaki odaviszi, az meg tudjon gyorsan állni, ki tudjon a vendég pattani, és akkor bemegy hozzá, és a többi. Hogyha egyébként meg mázlia van a vendégnek, akkor kávé majdhogy nem papucsba el tudjon menni hozzá, ez is fontos. És pont ezért szoktam azt mondani, hogy nem biztos, hogy az a jó, hogyha nagyon-nagyon központi helyen van ez az üzlet, amit te választasz, mert pont azok a vendégek is, akik lehet jönnének hozzád, azok is valahol messzebb laknak, és nekik nyűgös mondjuk sokáig utazni odáig. És ezért fog téged inkább választani, mert azt mondja, hogy oké, mit tudom, ez az amaz, de nagyon közel van hozzám, és ez praktikus. És mit keresnek a vendégek? Azt, ami kényelmes. Úgyhogy ezért lesz majd neked az jó, hogy te például nem feltétlen központi helyen vagy. Azzal sincs baj, viszont akkor ott számolnod kell azzal, hogy ott aztán tényleg mindenki be fog jönni, és akkor nem ilyen törzs vendégeket fogsz felépíteni, hanem ilyen beugrós vendégeket. Ez mindenki döntse magának, hogy mi a jó. Én például a törzs vendég típus vagyok. No de, ami még nagyon-nagyon fontos, mert nem csak a vendégnek fontos, hogy oda el tudjon jutni, hanem neked is. Tehát, mivel sokat fogsz dolgozni, nagyon fáradt leszel, és az elején mondjuk te vagy tényleg majdnem minden is, akkor szerintem egy óránál ne legyen több az, hogy neked be kelljen utaznod. Mert talán még egy óra belefér, de már az is amúgy rohadt hosszú, én tudom magamról, mert nekem kb. Ennyi hazajutni, mert hogy akkor az azt jelenti, hogy reggel is egy óra, meg este is egy óra. És akkor tulajdonképpen 2 óráról beszélünk, a 2 óra alatt még tudnál vállalni egy vendéget. Tehát én szerintem ez is egy szempont, hogy választjuk meg, mennyire legyen messze tőlünk az az üzlethelyiség. Úgyhogy ezt is, én úgy gondolom, hogy érdemes szem előtt tartani. Na, amiről még lehet nem is beszéltem, az, hogy nézzen ki kívülről az üzlethelyiség, mert hogyha valaki azzal jön nekünk, hogy hú, mekkora nagy ablakok vannak, és egész nap mennyi fény bejön is, hogy tök sok a természetes fény a helyiségbe, hú, de szuper, akkor bocsi, de nekem pont ettől kell megvédenem az alapanyagaimat, úgyhogy én ezzel nem leszek előrébb. Akkor fóliáztatnom kell, függöny kell, de azt is, hogyha végig gondoljátok, akkor igazából nyáron valószínűleg oda tűz a nap, és hogyha sokkal magasabb a hőmérséklet a helyiségben, akkor az alapanyagok is sokkal-sokkal folyósabbak lesznek, ezért nehezebb lesz vele dolgozni. Én ezt annyira nem ajánlom, viszont ami még nagyon-nagyon fontos, hogy kívülről jól látható legyen az az üzlethelyiség. Ami azt jelenti, hogy tényleg, hogyha mondjuk én beírom bármelyik keresőbe, akkor megtaláljam azt az üzlethelyiséget. Másik meg, hogyha rendelsz valamit, akkor a futár is tudja, hogy ja, az biztos, hogy az lesz. Gyerekek, én hiába csinálok mindent, úgy gondolom, hogy nagyon jól meg ilyenek, én még így is folyamatosan vadásznom kell a futárokat, ettől függetlenül. De mindegy, nem is ez a lényeg, de visszatérve erre az egészre, ezeket a dolgokat is figyeljétek meg. Hogyha mondjuk bejáratott szalonba szeretnél menni, én azt szoktam mondani, nézzétek meg az online lábnyomokat. Milyen értékeléseket kaptak, és a többi. És hogyha úgy érzed, hogy mondjuk azon az üzleten valami van, tehát hogy valami nem kóser, akkor egész egyszerűen kérdezd meg azt, aki ki akarja neked adni, hogy figyelj, én láttam ezeket az értékeléseket, akkor itt a lehetőség, védd meg magad, mik ezek. Mert hogy egyébként a vendéged is ezt fogja látni, hogy hiába vagy te mondjuk nagyon ügyes és jó, ha azt mondja, hogy
fú, az az üzlethelyiség, az valahogy nekem nagyon nem tetszik, nem fog jönni hozzád. Nagyon sokszor van az, hogy ha mondjuk kívülről nem olyan szép, de belülről igen, egy picit riasztja a vendéget, de utána, ha te posztolsz képeket, hogy hú, ez ilyen szép belülről, nem érdekli, mert tudják, hogy nagyon sokszor ezek bérlemények, és hogy kívülről a ház hogy néz ki, az nem biztos, hogy azt jelenti, hogy te se vagy jó, vagy ilyenek, úgyhogy ez nem annyira szempont, de azért nézzétek meg. Viszont, ha megtaláltad az üzlethelyiséget, akkor még most is van egy-két dolog, ami lehet előny, viszont hogyha nem valósul meg, hát nem dől össze a világ. Gondolok itt arra, hogy az üzlettől nincs messze mondjuk egy bolt. Ez azért fontos, mert lehet, hogyha mondjuk elfelejtettél magad a kaját vinni, vagy ilyenek, akkor legyen már valami alternatíved. Illetve a másik, hogy mondjuk egy nagyon banális dolog, elfogy a WC papír az üzletben. Annyira kellemetlen, hogyha azt kell mondanod a vendégnek, hogy bocsi, nem menj már WC-re, mert nincs WC papírunk, vagy itt egy papírzsepi, tehát ez égő. Úgyhogy ez szerintem még egy előny. A másik, amire gondoltam, az a bankautomata. Mert hogyha te mondjuk úgy döntesz, hogy nálad csak készpénzes fizetés van, akkor ezt neked jól le kell kommunikálnod. Ettől függetlenül van olyan, amikor a vendég ezt mégis figyelmen kívül hagyja. Én megmondom őszintén, az az érzésem, hogy az állistát nem szokták a körmösök eléggé kihasználni, hogy ők tényleg csak az árakat írják rá, és más infó nincs rajta. Holott egyébként, hogyha te felírod azt, hogy kedves vendégek, szeretném felhívni a figyelmeteket arra, hogy nálam csak készpénzes fizetés van, ez itt az állistám, innen tudtok informálódni az árakról, ezért legyetek szívesek, amikor érkeztek, elegendő készpénzt hozni magatokkal. Tök ráírhatod. Tehát, hogy egyébként ez szerintem rendben van, és nem is haragszanak érte, mert inkább kellemetlen az nekik, hogy megjönnek, szeretnének kártyával fizetni, és akkor kiderül, hogy ja, mégse tud kártyával fizetni. De most, hogyha baromi messze van a bankautomata, az is kellemetlen, mert akkor neked várnod kell, és a többi. Nem olyan kellemes. Úgyhogy szerintem ez még egy előny, persze nem tudod mindenhol ezt megoldani, úgyhogy ez néha ilyen. Ennyi volt most a Nailtech Life adás. A következő adásban arról fogok beszélni, hogy hogyan tudjátok berendezni úgy az üzleteteket, hogy ne csak szép legyen, de praktikus is. Még egyszer köszönöm, hogy itt voltatok. Ne felejtjétek, hogy tudtok feliratkozni, lájkolni, illetve a csengőt sem. Tudtok még nekem is írni, a kontaktot megtaláljátok a bióban, úgyhogy találkozunk legközelebb is. Sziasztok!